A tabella harmadik helyezettje fogadta a másodikat, és tekintve, hogy a házigazda a feljutásra pályázó Ferencváros volt, teltház előtt igazi rangadó hangulatban lépett pályára a két csapat. A vendégek kezdtek jobban, de az első félidő végére utolérte a nyíregyháziakat a Fradi. A második játékrész is izgalmasan alakult, az utolsó percekben a hazaiaknak állt a meccs, de Munkácsi Máté időn túli 7 méteres bőlőt góljával egy pontot szerzett a Népligetben az NKC. Én úgy gondolom, hogy inkább elvesztettünk egy pontot. Annak ellenére, hogy egy végigkiélezett, nagyon jó mérkőzés játszottunk. Dicséret illeti a csapatot, én azt gondolom, mert a kezdetektől fogva kézben tartottuk a mérkőzést. Már maga a meccs megindítása is nagyon jól sikerült, hál' Istennek. 3-1-re vezettünk, aztán 7-3-ra is át tudtunk lépni. Aztán jöttek a hibák, illetve hát ezeket a hibákat a Ferencváros könyörtelenül kihasználta. Az első félidő is döntetlennel zárult. Én azt gondolom, hogy a második félidőben voltak olyan periódusok, amikor megnyerhettük volna a mérkőzést. Ugyanakkor azt is látni kell, hogy ez a Ferencváros egy kitűnő csapat. Így összességében a végén még mi egyenlítettünk, és így lett a 21-21-es végeredmény. A nyíregyháziak nem csak egy pontot, hanem egy kulcsjátékost is elveszítettek Budapesten. Borzasztóan megnehezíti a helyzetünket az, hogy a Péter Csumidánszky szombaton bejelentette, hogy családi elfoglaltságai miatt, illetve munkahelyi elfoglaltsága miatt nem fogja tudni tovább folytatni nálunk a kézlabdát. Sajnos ő egy nagyon jó játékos, egy alapember a csapatnak, akit most elvesztettünk. Az ő pótlása nehéz majd, hogy nem lehetetlen lesz, hiszen olyan stabilitást adott az ő rutinjával, ami most így a bajnokság kezdetén nagyon nehéz lesz. Igazából nem is tudom, hogy honnan fogjuk tudni most azt a posztot pótolni. Az NB1B keleti csoportjának élén az Algyő áll 26 ponttal, megelőzve a 23 pontos Nyíregyházát és a 22 pontos Ferencvárost. Az NKT szombaton 19 órai kezdettel a Balassagyarmatot fogadja.